Pálffy Gusztáv a klasszikus értelemben igazán szobrász. Tehát ő megtanulta a mesterséget úgy, ahogy azt a reneszánsz óta művelik. Tehát tudja, hogy nagyon fontos a forma, de azt is tudja, hogy nagyon fontos a gondolat, ami ezt a formát tulajdonképpen szoborrá teszi. Ha megnézzük az ő munkásságát, akkor a kezdeti periódus emberábrázolásai, állatábrázolásai, szituációábrázolásai egy bontakozó félben lévő nagy ígéretet mutatnak, és ahogy haladunk korban előre, minden periódusnak megvan a maga művészi problematikája. Hol a természetvédelemmel foglalkozik, hol a mi valós világunk problémáival, madarakkal és formákkal küzdő emberrel, tehát egy áttételes, szimbolikus mondandója van, és az utolsó etapban látjuk ezen a kiállításon, úgy is történt a rendezés, hogy a poén itt van a végén, ahol végső soron már fogalmilag körüliható filozófiai gondolatok jelennek meg. Ugye az abóvó az nem egyszerűen csak egy formai játék, hanem tényleg a végső problémák feszegetése, de ugyanígy a szív, ami szerencsére köztérjen is áll, ami a végtelen Möbius vonatát ad, az élet végtelenségének jelképe és szimbóluma. Télegyházán születtem, ezt azért mondom, mert meghatározó azért, hogy ez egy olyan kisváros, aminek én örülök, mert tulajdonképpen azok az élmények, amiket a gyerekként összeszedtem, egész életemre kihatnak. Gazdagabb volt annál az élményanyagnál, amit ott összetudtam szedni, mint egy pesti gyerek, ugyanakkor mégis város volt, tehát egy tanyasi falusi gyerekhez képest azért jó iskolákat tudhattam, jó iskolákba járhattam. A családban senki nem volt képzőművész, én nem készültem szobrásznak, állatorvos szerettem volna lenni sokáig, amikor először jelentkezni kellett, vagy meg kellett határozni, hogy mi leszek, ha nagy leszek, akkor ezt jelöltem meg, hogy állatorvos, illetve másodikként, ha jól emlékszem, akkor már a kerámiát megjelöltem. Miután jó rajzoltam, és valahogy milyen ösztönös módon a kerámiához vonzódtam, nem tudom megmondani miért, talán azért, mert egyszerre voltak ugye a kerámiában fontosak a formák, a színek. Mindenféleképpen ez a mai napig egy ilyen nosztalgia bennem, időnként csináltam is egy pár ilyen kerámia figurát, de hát azért a szobrászat az igazi mesterségem. Tulajdonképpen én egy sportgimnáziumba kezdtem el a tanulmányaimat, véletlen folytán kezembe került egy magyar ifjúság cikk, amiben azt láttam, hogy a művészeti gimnazisták itt és itt rajzolnak vagy festenek. Onnét értesültem, hogy egyáltalán létezik ilyen az országban. Tényleg ez az egy volt Pesten, a Kálvin tér mögött, ez a művészeti gimnázium, oda jelentkeztem, föl is vettek. Nagyon nagy szerencsémre a Somogyi József szobrász tanárosztályába kerülhettem különbözeti vizsgával. Csak mint érdekességet említem meg, hogy a végén, miután mindenki elomlott a gyönyörűségtől, hogy egy ilyen csodálatos ember keze közé kerülhetett szobrászatot tanulni, nyilván poénnak szánta, megkérdezte, hogy van-e valaki itt, aki nem ő hozzá akart kerülni. És miután akkor én még nem tudtam, hogy ő milyen zseniális pedagógus és jó szobrász, és egyáltalán hát egy vidéki sportgimnáziumból elszabadult gyerek voltam, én jelentkeztem és mondtam, hogy én kerámiára akartam jönni. Lefagyott a levegő, mindenki megdöbbent. A somogyi mester főtalálta magát, és azt mondta, akkor még magázott bennünket, hogy nézze, ha sikerül, megpróbálom magának azért elintézni, de úgy tudom, most nem indul kerámiaosztály, de protekciósan, ha annyira ez a vágya, segítek, hogy egy párhuzamos osztályba azért át tudjon menni. Elkezdődött a munka, és kiderült, hogy hát elég jó megy nekem ez a mesterség, és egy-két hónap múlva a mester odajött hozzám, átkarolta a vállam, és azt mondja, na, Gusztikám, akar még kerámiára jelentkezni? És akkor én úgy mondtam, hogy hát maradok szobrász. Leérettségiztünk, és egy néhányunkat, nem sokunkat, néhányunkat fölvettek a képzőművészeti főiskolára, akkor még nem egyetem főiskola volt, főiskolára előfelvételivel. Kaptam egy katonai behívót, nem is tudtam megúszni, elvittek katonának, ahol nem tagadom, az első pillanattól kezdve az volt a legfőbb vágyam, hogy valahogy innét
szabaduljak, mert azóta is ezt tartom az életem legkiesőbb, legértelmetlenebb részének. Ez úgy sikerült félig meddig ez a dolog, hogy egy létszámrendezés egybeesett egy iparművészeti főiskolai felvételi vizsgával, és tulajdonképpen én felejtve a képzőművészeti főiskolán biztos jövőmet, csak azért, hogy a honvédségtől egy picit hamarabb szabaduljak, elmentem az iparművészeti főiskolára, ahol a szobrászathoz legközelebbének az ipari formát érezve oda jelentkeztem, és oda vettek föl, és ott tanultam 2 évig, 4 érvényes fél év van, fél évet végeztem, ott el is fogadták. Rettentően fontos az én szakmai fejlődésem szempontjából ez a 2 év. Egy modern szemléletű iskola volt, ahol tulajdonképpen olyan megnevezéssel, hogy a kavics, non-figuratív szobrászatot tanultunk. A kavicsot tanulmányoztuk ugyan papíron, de tulajdonképpen a non-figuratív szobrászat alapelemeivel ismerkedtünk, olyan dolgokról, amiről a másik főiskolán, miután majd mondom mindjárt, hogy oda visszakerültem, nem is hallottunk. Ilyen fogalmak, hogy forma, határ, formaél, forma, dinamizmus, a párhuzamos formák aláhúzó ereje, és így tovább. Tehát pregnánsan, tisztán sikerült formai tanulmányokat folytatnom Magyarországon ezelőtt 30 évvel. Eltelt ez a 2 év, egyébként rettentő sokat rajzoltunk, tehát itt egy általános felkészítés volt, olyan meggondolásból, hogy 2 év után specializálódnak a különböző ágak, a belsőépítész, ipari formás, ötvös, stb. Tehát itt tulajdonképpen mindannyian napi 5-6 órában, mint lelkismeretesen végig is csináltunk, rajzoltunk aktot, mintáztunk, tehát tulajdonképpen ez a 2 év nagyon hasonló volt, csak modern szemléletű, mint a képzőművészeti főiskola. Úgy értsem, hogy az meg nagyon akadémikus volt? Az már nagyon akadémikus volt, bizony. Viszont itt 2 év után, amikor ez a specializálódás megkezdődött, föl lett téve a nagy lecke, hogy akkor most bizony ezeknek a szép időknek vége van, és most ki milyen szakra jelentkezett, hogy jön most már az ábrázoló geometria, a szaktantárgyak és a művészeti képzés szinte a nullára redukálódott. Hát én akkor férfiasan bevallom, ettől megrettentem egy kicsit, és én akkor már éreztem, hogy hát én a szobrászatot azért nem fogom tudni itt elhagyni, és akkor úgy döntöttem, hogy abba hagyom a főiskolát, bele is írták a személyim, vagy munkaviszonya megszűnt, és amikor ott az Újligeti úton ezzel a kezembe sétáltam, akkor elgondolkodtam, hogy más bizonyít, hát mindent elkövet, hogy bekerüljön oda, én bent is voltam, és most én a saját akaratomból ott hagyom ezt a főiskolát. Újra kellett felvételizned a képzőművészetére, vagy még élt az előfelvétel? Nem kellett újra felvételiznem, de egy nagyon érdekes dolog történt velem. Ugye visszamentem arra gondolva, hogy hát én ott előfelvétel is voltam, hát nyilván emlékeznek rám, és hát ez csak előnyömre válik, hogy én ott azért nem töltöttem művészet nélkül az életemet, hogy akkor majd ott folytatom esetleg harmadikban, mert ugye hát ezek érvényesek voltak ezek a fél éveim, és sok azonos tantárgyat el is fogadott volna a főiskola. Hát vártam a régi mesteremet, ott 11 óra tájban meg is jelent délbe, és amikor Pálcai Pálról beszélek, a későbbi mesteremről, aki nem emlékezett rám egyébként az előfelvételes időszakról. Viszont amikor megtudta, hogy én honnét jövök, akkor azt mondta, hogy viszontlátásra. És akkor mondtam, hogy hát várjon mester, van azért nálam 1-2 fotó, meg hát tetszik emlékezni, itt korrigált engem az előfelvételén, és akkor némileg megenyhült, és látta ezeket a varga betűimet, úgy gondolta, hogy ha én a nálam lényegesen fiatalabb elsősöket beavatom a ő helyette, a szoborkészítés manuális részébe legalább, ezzel könnyítek a dolgon, akkor ahhoz hozzájárul, hogy én elsőbe, nem harmadikba, elsőbe, őnál elkezdhetek egy 4 évet ott a főiskolán, ami különösebb gondolkodás nélkül elfogadtam, hiszen tudtam, hogy sok időm lesz szobrokat csinálni. Ez be is jött, egy darabig nagy volt a barátság kettőnk között, tényleg, ahogy elképzeltem, én ezt csináltam, valóban a kollégáim nagy része 5-6 éve fiatalabb volt nálam, tényleg így volt, hogy némelyiket meg kellett tanítani arra, hogy kell egy fejet fölrakni.
Viszont én közben csináltam ezeket a szobraimat, amik egyre kevésbé nyerték meg az én mesterem tetszését, mert egész más szemléletűek voltak, mint az ő klasszicista szemléletű szobrai. Kezdtünk elhidegülni egymástól, volt, amikor már még 5-ösre adott. Ezen persze az egész főiskola nevetett, de hát mondjuk ez volt a nemes bosszú. Elvégeztem a főiskolát, és fölmerült az, hogy most fölmaradok Pesten, vagy hát esetleg lejövök vidékre. Közben olyan megtiszteltetés ért, hogy a tanárképző főiskolán tanári állást ajánlottak föl Nyíregyházán. Nekem egyedül az évfolyam, végzett évfolyamról, de én éreztem, hogy a pedagógia egy egész embert kíván, és én a szobrászatot akkor már nem akartam elhagyni. Közben jött egy sajnálatos családi tragédia, apám viszonylag fiatalon meghalt, és ez a hezitálásomat eldöntötte, leköltöztem Kecskemétre, és miután én amúgy is vonzódtam ehhez a szűkebb hazámhoz, tényleg így van, és amúgy is kezdett már akkor zavarni Pest. Tudtam egyébként, hogyha én vidékre jövök, és pláne ha itt maradok, nagyon sok mindenről le kell mondani szakmai területen. A karrierem se úgy fog zajlani, mint ahogy egyébként Pesten kibontakozhatott volna. De valahogy jó, az nyilván azért, mert egy olyan közegre találtam, itt olyan barátokra tettem szert, ami marasztalt, és az is lehet, hogy tulajdonképpen ez a relatív közelsége Pestnek nem predesztinált arra, hogy feltétlen visszaköltözzem oda. Tehát amikor ez már fölmerülhetett alternatívaként, addigra én nekem már sikerült egy műteremlakást, kaptam egy műteremlakást, amit sikerült berendeznem, és ettől a pillanattól kezdve nekem a munkám lett a fontosabb, és az előbbiek itt marasztaltak. És hát ugye azóta is ugyanezen az egy helyen vagyok, itt a Kerámia Stúdió mellett, hát ők vannak én mellettem, mert én voltam ott korábban, és talán még azzal is elhenceghetem egy picit, hogy híre ment ennek, hogy olyan mecénások vannak itt a megyébe, akik jó voltából egy szobrász itt meg tud élni, létezni. Nem mindennapos dolog. Vidéken egy szobrász nagyon nehezen tud és tudott meglenni. Ennek híre ment, és többek között a Kerámia Stúdió ezért is merült föl, hogy ide költözik, hogy nyilván hasonló jó dolgokban részesül, mint én. Nagyon fontos ez, hogy a Gajdócsinak volt egy ilyen integráló múzeumokat, művészeket letelepítő, idehozó szerepe. Nem tudom máshol magyarázni, csak azzal, hogy születettel egy intelligens, jó szándékú ember volt, akinek volt előrelátása, és én csak hálával gondolhatok ezekre a Az mikor tudatosodott benned, hogy műfajilag talán a kis plasztika az, ami a legközelebb áll hozzád, ami a legkészhez állóbb, amiben nem tudom, hogy jó-e a szó, a legeredményesebben tudod magad kifejezni? Hát, ha ez nem nagyképű, akkor talán, de mégis ezt kell mondjam, hogy így születtem. Adottság is ez talán, irodalmi példa jut eszembe, vannak zseniális drámaírók, vannak bizonyos íróemberek, akik a novelláiról ismerszenek meg. Én novellistának tartom magam. Akkor, amikor én a kisplasztikába menekülök, akkor fölértékelődik maga a művész, és nem kell törődnöm anyagiakkal, nem kell törődnöm közízléssel, zsűrivel, semmivel se. És amikor én például egy Szent István év kapcsán megcsinálom magam Szent Istvánját és a Bajor Gizelláját, akkor ezektől a gondoktól megszabadulva kiemelem azt, amit én a Szent Istvánba a legfontosabbnak tartok, például, hogy mint egy nagy államalapító, aki a hatalmát, amit tudjuk, hogy nagyon keményen élt is vele, jól tudta érvényre juttatni, ugyanakkor fölismerte a kereszténység akkori integráló szerepét, és én későbbi utódja, szobrászként ezt a két alapvető dolgot érzem fontosnak, és ezt hangsúlyozom a szobromon.
abban a kiállításban, amiben ülünk, itt azért bemutatom a pályakezdő időszaknak, sőt a tanulmány, egy-két tanulmány is látható ezen a kiállításon, tehát még a főiskola, és sőt a gimnáziumban és a főiskolán készült néhány tanulmányommal, utalok a pályakezdés idejére, és zömmel a főiskola alatt készült lírai kompozíciókra, amiket követnek aztán ezek a elgondolkodtató szobrok, ahol az ember reagált az akkorét benyomásokra. Ha arra gondolunk, hogy milyen megdöbbentő volt az első lakótelepek látványa ezzel a falaszter megjelenéssel, erre, mint szobrász, reagált az ember. Már akkor, tehát ezelőtt egy olyan 30 évvel érzékenyebb lelkű emberek aggodalmat éreztünk a környezet iránt, és egy-két szobrom már akkor erről szól. Városi emberként meghatározó volt az a frissen a fővárosba költözött emberként, gyerekként magányos voltam. A magány végigkíséri az életét szinte mindannyiunknak. Ez is visszatérő probléma. Kapaszkodóként a Robinsont hívtam segítségül, hogy erről beszéljek. Bejön a férfi-nő kapcsolata, létrejön az erről alkotott véleménye az ember. Ott van a körtánc, ez a örök férfinő, örök nem küzdelme, hanem együttélése, ez a vonzás, taszítás, ez a se vele, se nélküle história. A nő az, mint többi szobrásznak, nekem is meghatározó az életemben, mondjuk a megújulásra utal a Tavasz című vagy Március című szobrom. Ennek kicsit viharosabb változata a Ciklon. Ezek ilyen életigenlő szobrok. Bár továbbra is, hogyha most arra lennék ítéltetve, hogy a saját szobraimkől a hátralévő életemet összezárva letölteném, én bizony, miután minden szobrom kedves gyerekem és mind szeretem, mégiscsak visszanyúlnék a pályakezdő idők lírai, tényleg életigenlő, szép és hangulatos szobraihoz, de hát ugye, ahogy az előbb említettem, már az idők múltával az ember gondolkodó emberként, a világra gondolva azért ezekbe az előbb említett expresszív szobrokba próbálta kifejezni magát. Ennek a összegző, végső soron a 60. születésnapodra készülő kiállításnak talán a legfontosabb üzenete a kívülálló számára is az volt, hogy noha nagyon kevésszer mutatkozol meg Kecskeméten, Páfi Gusztávra ebben a városban igény van változatlanul. Rengetegen voltak, és úgy tűnt, hogy aki ide eljött, az nem feltétlen protokoll közönség volt. Értik és szeretik, amit csinálsz. Ezt hogyan dolgozott föl magadban? Hát nem könnyen, de nem vagyok farizeus, nagyon jól esik természetesen ez a nagy érdeklődés. Valóban nagyon meg voltam lepődve, magam se gondoltam volna, hogy ilyen sokan itt lesznek, és valahogy azt éreztem, meg hát mondjuk a visszajelzések is ezt mutatják, hogy szeretik a szobraimat. Ez bátorítást ad, erőt ad, a későbbiekre nézve is, hogy nem értelmetlen, amit csinálok. Kell az embernek egy ilyen visszajelzés, mert különben légüres térbe marad. 30 év óta figyelem a Gusztinak a munkásságát, az első kiállításától a mai napig, és egy teljesen beérett és kerek életművet láthat az, aki most ide jön, és megnézi ezt a kiállítást, ami egyértelműen bemutatja azt, hogy megállás nélkül hogyan dolgozott és hogyan fejlesztette tovább önmagát. Nagyon igényes, nagyon kitűnő művész, és a kis plasztikában talán a legjobbakat produkálta a mostani helyzetben. Annyira jó, hogy csak példaképpen állíthatom a fiatal kezdőművészek elé az ő munkásságát is. Mindig volt néhány olyan témám, amit úgy éreztem, hogy nem kis plastikába, hanem domborműbe kellene megoldanom. Nem tudom, hogy átjöttek elően, de akkor egy picit ennek hangsúlyt szeretnék adni most ezen a helyen, hogy arról beszéltünk az elején, hogy én novellista vagyok, de specializálódtam a bronz kisplasztikára. Tehát meggyőződésem, ez egy pár szó, hogy hadd utaljak erre, hogy a szobrászat egy ilyen sokműfajú mesterség. Tényleg vannak születetten jó érmészek, portré készítők, vannak akiknek a köztéri munka a megfelelő, vannak akik
zseniális gyerekjátszó szobrokat csinálnak például. Vannak, akik nagyon jól érzik a követ, és akár kis, akár nagy méretben kifejezetten csak kőbe tudnak Isten igazából gondolkodni. Én is ennek indultam, kőszobrásznak, de rájöttem, hogy a bronzban sokkal jobban ki tudom magam fejezni, és ezeket a gondolatokat egy expresszíven megfogalmazott szoborba, szenvedélyesebben, gyorsabban tudom előadni a bronzba, és én éppen ezért úgy specializálódtam, hogy bronz kisplastikákat készítek, így is ismernek a szakmába is, és ezt nem is bánom egyébként, mert talán éppen ezért, hogy ennyire beszűkítettem a magam határait, úgy gondolom, hogy hát ha nem szerénytelenség, hogy ebbe elég jó kiismerem magam, ebbe a mesterségbe. Domborművek is előjön ez a variációk, illetve egy témának a körüljárása, hiszen hogyha legutóbbi időkben készült 3 domborműre utalok itt a keresztre, az is a 3 alapvető megjelenési formájában jelentős eltérést mutat, bár hát végül is témájának tekintve ugyanarról van szó. A középsőnél mondjuk a teremtésre utalok, szembeállunk a baloldalinál, pedig a vallásnak a jó értelemben vett dogmáit próbálom, tehát azokat a máig vállalható dolgokat, amit a 10 parancsolat számunkra kijelöl, jelezni, még a másik oldalon ugyancsak a keresztet felhasználva szeretetre ezekkel a lágyak formákkal, mint modern szobrász, ez esetben már 60 év táján, ott pedig a lágyformákkal a szeretetre próbálok utalni. Én mindig igényt tartok arra, hogy érthető maradjak, és ezt úgy próbálom elérni, hogy a mindannyiunkban meglévő emóciókat próbálom fölébreszteni, használni arra, hogy mondjuk egy modern szobor, ha csupa lágy, lírai formából építkezik, és a nő figurája egyértelműen fölelhető benne, akár ennél a sajátságos sötét színű Ősz című szobromnál, egy ilyen terhes torzónál, ott mégis ez a lírai vonulatja jön elő, a termékenység, még egy fenyegettetést, a természetet ugyancsak ebből az időből egy ilyen jelentő, keménye formákkal megfogalmazott virág, a maga absztrakt, elvont módján, gondolom, hogy kifejezi ennek szinte az ellenkezőjét. Sajnos az életünkre egyre inkább ez a vasvirága jellemző. Nem kell lezárni az életművet egy 60 éves kiállítással. Szóval vannak-e megvalósítandó tervek a fejedben? Egyrészt tényleg ez egy ilyen számvetés akart lenni, beszámolni mindarról, és ebben van némi összegzés is, és egy picit olyan lezárás jellegű dolog is, de nem jelenti azt természetesen, hogy az ember ne gondolkodna előre, és erre bátorít az, hogy ilyen szép számú érdeklődő jött el, és tisztelt meg jelenlétével, és érdeklődik a munkám iránt. Talán ez lendít át bizonyos holtpontokon, mert ebből fogok élni az elkövetkezendő időkben, és azok a terveim, amik még persze, hogy vannak, amiket szeretnék megvalósítani, talán ez adja azt a lelki pluszt, hogy ezeket meg is csináljam. Hogyne, van egy ilyen elképzelésem, szeretnék dolgozni, úgy érzem, a kezem is kezd egy kicsit már rendbe jönni, úgyhogy talán ennek nem lesz ez se az akadálya. És van egy önző oka is ennek a dolognak, hogy nem is tudok meglenni tétlenül, tehát örömem is telik ebbe, hogy ezeket a munkáimat én csináljam, és mindig erre fogok gondolni, hogy lesznek emberek, akiknek ez fontos, és akkor, amikor kicsit el vagyok úgy kámpicsorodva, hogy vajon ennek van-e értelme, akkor ez mindig át fog engem segíteni.